Szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon, reggelen, délután, itt van a Lukasz való áttérve. Szervusz, jól aludtál? Én jól. Akkor rendben, 7 óra 55 perc van, 55? 55 perc van, képzeld el, nem olyan régen ébredtünk fel, körülbelül 7 órakor, legalábbis én. Aztán Lukasz meg a Davis azok olyan 7:30-kor. Még nem reggeliztük, lemegyünk ide valószínűleg ide alulra, és ott valamit fogunk reggelizni. Bár a Lukasz szeret ilyen csokis valami kekszet. Ilyen MMM-eset. Na ugye, az évviszont meg a felesége megint semmit nem ettünk. Ma nem másra fogunk menni, mint a Legolandbe. A Davis rettentően izgatott. És egy óra kb. Mire oda érünk a térkép szerint. Mármint a Google térkép szerint, ugye az megmutatja, hogy mennyi idő, milyen a forgalom. És jelenleg nincs ilyen nagyon nagy forgalom. Legoland az nem itt van, ugye itt Los Angelesben, hanem San Diego-ba, ami lent délre van mi tőlünk, mármint így Los Angeles-től, és oda fogunk most levezetni. Az idő mutatom. Elég felhős, ugye szokás szerint minden reggel ilyen felhős az idő, és ilyen 9, legkésőbb 10 óra körül elmennek ezek a felhők, és egy felhő nincs utána az égen, úgyhogy ma is ugyanilyen idő lesz, azt mondta, úgyhogy induljunk! Megyünk lefele. Várj a mami! Ja, megvárjuk a mamit, nem kell aggódni. Addig várjál. Na, menjünk aztán, nézzük, hogy mi van reggelire, vagy mit fogunk elni. Lukasz, mit kérsz? Semmit. Semmit. Jól van, akkor Lukasz az semmit kap reggelire. Ja, mit kettő kis semmit. Hely? Na, mit eszünk, mit iszunk? Te semmit, azt tudom, már mondtad, de attól még eszünk valamit. Okay. Megyünk az autó felé, vettünk, mit vettünk? Croissant, meg valamilyen muffint. Davis azt kért ilyen muffint, úgyhogy az autó, ott van hátra az autó. Másnap parkoltam tegnap este, gondoltam fel a változatosság, ott áll benne a nagy autó mögött. Oda nézz, az mekkora ott a sarokban, te! Szerintem az fel van emelve, vagy így ilyen kigyárilag, nem hiszem, hogy így ilyen kigyárilag. Rettentő magas. Na mindegy. A mi autónk ahhoz képest, hogy ilyen kis pici kis valami. És itt ez a nagy Ford 150-es, mi? És ez a mi autónk. Hol a kulcs? Megvan a kulcs, nyílik az autó. Aztán ül be a család, aki elmaradt ott hátul. És irány a Legoland. Megyünk, itt még az autópálya, nem tudjuk, hogy merre kell menni, mert a GPS nem tudja, hogy melyik highway-en vagyunk, ugye melyik autópályán. Ott egy autópálya, ott megy egy másik autópálya fel, ott jön egy leszembe, meg a túloldalt is, és ugye ezen vagyunk. Csak fogalmam nincs, látod hány darab autópálya van, meg út mindenfelé. A GPS nem tudja eldönteni, hogy melyiken vagyunk rajta, úgyhogy ilyen nagyon jó GPS-ünk van, ilyen navigációs rendszerünk, de... Na minden, én a táblákat néztem, a tábla szerint én nagyjából úgy döntöttem, hogy erre megyek, aztán kiderül. Remélem, hogy jót döntöttünk. Azt hiszem, hogy megtaláltuk a helyes utat, ugyanis most már csak egyféle fajta autópálya megy előre, meg a túloldalt ugye vissza. Jó pár sávon, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mennyi? 8? Próbálok számolni, meg közben nézni az autókat előttem, ugyanis rettentő. Nem úgy vezetek, hogy mi nálunk, mindenki bevág mindenki elé. Próbálok nem olyan túl gyorsan menni, meg azért nézelődni, meg vigyázni. Állítólag még mindig van 58 percünk, mire odaérünk. Na, még mindig megyünk, azt hiszem, hogy jó irányba, ugyanis az előbb aztán megint átérettünk egy kicsit, de megint visszajöttünk a jó irányba. Azt mondom, hogy annyi autópálya megy mindenfelé, jobbra-balra, hogy egyszer véletlen eltévedsz, utána nehéz visszakeveredni. De a GPS sokszor nem tudja, hogy merre vagyunk, vagy melyik autópályán megyünk pontosan. Nem túl pontos ez a GPS, én azt hiszem. Van mellettünk egy, más oldalt is egy, és nem tudja felfogni, hogy hol vagyunk. De azt hiszem, hogy most jó irányba megyünk meg. Megérkeztünk végre, egy párszor eltévedtünk, kértünk buzodbaigazítást valakitől. Ja, ott a Lego, oda néz. Ez a bejárat, mindjárt ide érkezünk. 20 dollár. Ja, na melyik sorba állunk? Valamelyikre. Rosszorgálunk! Jaj! Sétálunk befelé, sikerült megparkolni. Az időjárás nem a legjobb kézzel, de ilyen csepegős áll az idő. Nem tudom, hogy mi történt itt lent. De én itt nem mentek el a felhők. Reméljük, hogy később kisüt a nap. Ugye, Lukasz? Remélem, később kisüt a nap.
Oh, kicsit olyan hűvös az idő. Ott van szembe a part, látod? Bal oldalt, meg két oldalt, jobb oldalt, ott meg a szálloda van. De mi oda egyenesen megyünk be. Nem maradunk itt éjszakára, ugye, Kuki? Hova ugrálunk? Davis örül. Yeah. Átnézik megint a táskánkat, mielőtt bemegyünk, aztán kiváltjuk a jegyünket, és utána tudunk csak bemenni ugye a parkba. Mindenhol megnéznek, hogy hát van nálad valami, amit nem szabad bevinni, valami fegyver, meg hasonló dolog. De nálunk nincsen semmi olyan. Yes, you'll see. Na, álljunk oda hátra gyorsan, meg nem megvesz, kiváltjuk a jegyünket. Ugyanis mi nem veszünk ilyet, mert már van jegyünk, csak nem vettük még fel. Aztán utána bemegyünk. Davis az nagyon örül. Davis. Nagyon örül. Jobban örül, mint Disneylandnek. Ugrál össze-vissza. Na, erre megyünk, erre megyünk. Rettentően szereti a Davis a Legót. What's more exciting? What's more exciting, Legoland or Disneyland? Legoland. You haven't even been in there yet. Ja, még be sem mentünk. Kaptuk a jegyünket, vagy egy 30 perc. Milyen 50 perc? Legyen akkor 40 perc. És nem találták meg a jegyünket, de végre valahogy megtalálták. De az anyag, hogy most már megkaptuk, úgyhogy bemegyünk, csak gyorsan csinálunk egy fényképet, és a Davis akart egy fényképet itten a tábla előtt, még mielőtt bemegyünk. Fénykép készen van, jegyünk a kezünkbe, úgyhogy most bemegyünk, és megnézzük ezeket a nagy legókat. Hi! Thank you. Na, hova megyünk először? Ez a bejárat. A WC-be. Na. Oda néz, mekkora bent van. Davis. Davis, look. See the bellman? Come. Szét vagy, Batman Lego. Ezt nem hiszem, hogy haza tudnánk vinni. Davis. Oda néz. Hú. Lego mindenhol, mindenféle fajta Lego. Azt se tudja a Davis, hogy hova menjen. Davis nem tud választani. Van egy sok-sok-sok ilyen kicsi kis figura. És nem tudja, melyiket választjuk. Van itt ilyen Minecraftos, ilyet még nem láttunk. Legalábbis én nem láttam. Na, legyünk arrébb. Hoppá! Davisnek sikerült választani. You can go. Csináljunk itt is egy fényképet. Davis! Lukasz, Csicsi! Nézd, itt a Ninja Lego. Ott a másik. Mi az? Lukasz, az mi az szemben az autós? Mi? Az autós, az melyik Lego? Lehet, hogy a City Lego. Na, merre megyünk? Ide megyünk be? Megnézzük a Ninja Legót? Ó, oda. Futás! Davis! Ide akarunk bemenni? Ó, te! Nézd, oda beleülünk. Ó. Kicsit vizesek leszünk, de nem baj. Na, menjünk, álljunk sorba. Hm? Sorba állunk, Kuki? Na, gyere, nyuszi, menjünk. Honnan néz ilyen pici házak? Jó, ilyen Lego házak, látod? Átmegyünk a túloldalra, nézd, ott mennyi van, ott van Las Vegas. Megnézzük? Honnan nézzél, nyuszi, itt van Las Vegas Legóból. Ó, mit csinálsz? Sétáljunk le fel a lépcsőn. Az előbb elesett, beverte az arcát, egy kicsit piros. Épp, hogy bejöttünk ide a Legoland-be. Na, először ezt nézzük meg, ezt a várost.
Mint lehet körbe sétálni, hogy sok ilyen épület van, itt van Las Vegas, ott van ugye New York, aztán vannak ilyen kisebb-nagyobb hullámvasutak kisgyerekeknek, meg nagy gyerekeknek. A vizesre nem tudtunk felülni, ugyanis a Davis túl pici volt hozzá. A Lucas számmal visszanyünk. Mi Lucas visszanyünk arra vizesre? Ja. Davis meg addig elmegy a mamival valamerre, ahol fel tud ülni. Aztán meg fogunk elvédelni lassan, ugyanis nem nagyon reggeliztünk, főleg a Davis nem igen evett. De hol legolás tudja, hogy hova fussam, mit nézzem meg. Úgyhogy azt mondom, hogy ki fussa magát, meg mindent megnéz, amit így szeretne, itt azt utána elszünk, mert addig úgyse fog nekiállni. Nézd, itt van New York. Ó, de! Ott a Coca-Cola-s autó. Ja. Ott vannak a magas épületek, az Empire State Building. Bemenni nem szabadtuk ki. Olyan, mintha homok lenne, mi Lucas? Aztán nem is homok, hanem beton. Hopp! Hova tűntünk? Megyünk tovább, oda felmegyünk arra a helikopteres részre, arra tudom, hogy a Davis fel tud ülni. Óhó, megérkeztünk a vizes részre, ahol lehet lövöldözni a vízipuskával. Mit? Ja, ez a vizes, ők is vissza tudnak ott lőni a hajóba, látod? Te tudod őket lőni. Wait, someone's on it. Oh! Mondta, hogy vissza tudnak lőni. Oh. Na, mi jövünk mindjárt ezzel a nagy hajóval, oda néz. Forgunk, törjünk. Hm, Lucy. Mindjárt mi megyünk? Hm? David, did you like it? Aha. Davis élvezte, nem tudtam filmezni, mert próbáltam kapaszkodni meg a Davis-t is ugye tortani, amúgy rettenten élvezte. Úgyhogy most megyünk valahova máshova. Hello. Mi a helyzet, Juszi? Oh, azt mondja, lerakom. Elmegyünk és megevédelünk. Azt mondta Davis, hogy hotdogot eszünk. Ugyanis nugget nincsen. Oh, itt lesz aztán valahogy egy ilyen hotdogos, hogyha jól emlékszem. Ugyanis voltunk itt, mikor? 4 éve volt, ugye? 4 éve voltunk itt a Lucas Legolandbe. Ja. És ha jól emlékszem, és hogyha jól emlékszem, akkor jól emlékszem, ott lesz a túloldalt. Aztán utána, amúgy itt minden Lego, még a házak is úgy néznek ki, mintha Legóból lennének. Oda is megyünk. A Davis csak mindenhol mondja, hogy oda akarok, mindenhova akarok menni. Mondta, hogy odaérünk, mindenhova nem kell aggódni, csak időbe telni. Na itt a főtér, látod? Oda is megyünk, ott a rendőrautó. Oda, gyorsan, menjél, üljél bele. Hú. Gyorsan lesz, hogy beülünk ebbe az autóba. Azt hiszem, hogy ez nagyon jó ez a Legoland. Ugye, Davis? Lucas, mi jobb? Disneyland vagy Legoland? A Disneyland jobb, a Davis szerint a Legoland az még jobb. A Legoland? Ja, a Legoland az sokkal jobb. Hát tele van minden Legóval, mi? Itt a Waterpark, látod, van itt ilyen vizes park. Ó, ez micsoda? Ez az Indiana Jones. Ja, majd ebéd után, gyere! Itt a főtér. Ott, ja, ott is van. Itt sok-sok ilyen Lego ház, ahogy itt mik vannak. Van itt például WC. Ja, itt van egy kisebb bol. És ott van az étkező. Ja! Most sok-sok ilyen hasonló ilyen étkező van, mint Disneylandben. Megyünk, Lucy, oda is megyünk. Csak várjál, ezt el kell menni ebédelni, jó? Ebéd után oda megyünk, ahova csak akarsz. Hova? Ide a nagy autóba? Abban nem tudunk belegülni ebben a nagy autóba. Ez csak úgy van. Meg tudjuk nézni, tudunk fényképezkedni vele. Ha menjünk a helikopterre, úgy döntöttünk. Ezzel fel lehet szállni, lehet körbe pörögni. Ott kell bemenni? Kuki, ott kell bemenni, nézd. Eltévedünk, hol kell bemenni? Na nézd, itt lehet kapni hamburgert. Nézd, ott fogunk repülni a helikopterba, látod, Newton? Körbe-körbe. Oh, elvileg. We're going up. Oh, we're going down.
Na mi az a tuki? Semmi. Semmi? Nem mondjuk tuki. Nem mondjuk, hogy tuki? Nem. Akkor nem mondjuk, hogy tuki. Akkor most arra megyünk. A Davis az ott van a feleségemmel, elment a gyerekes részbe. A Lucas meg én elmegyünk erre a, nem is tudom micsodára, erre a toronyra. Ez olyan hullámvasút féle, de mégsem. Én azt mondom, hogy ez ilyen biciklis hullámvasút, hogy tekerni kell, nem? Vagy nem olyan? Olyan furcsán néz ki. Itt a bejárat. A Davis erre sajnos nem tud felülni, mert 40, mi ez? Ne kell lenni, 40. Incsnek. A Davis túl pici ehhez. Ja, még megnézzük. 200-200 cm. Ja, amíg kezd kitisztulni ám az idő, annél nincsenek felhők arról a feléről. Délutánra itt is kitisztul az idő, úgy néz ki. Azra a rész, hogy Disney része, 9-10 óra körülbelül ki volt általában. Nem voltak felhők, de itt reggel még elég felhős idő volt. Hogy megyünk ide be? Itt erre? Hova kell itt? Ez nem is van. Ja, ez nem is van, hogy fel kell egymást húzni. Felhúzzuk egymást. Megyünk. Na mindegy, akkor ez nem a hullámvasutas. Akkor kicsit eltévedtünk. Na mindegy, megyünk azért rá, vagy nem? Ja. Megyünk a hajóra. Nem hajóra, kisebb csónakra inkább. Ezért nem kell sokat várni, majd meglássuk. Oda nézzük, átmegyünk itt a sárkány, az előbb spiccelte a vizet. De elállt, mire értünk szerencsére. Mi, Lucas? Jó, hogy nem fröccsölt le minket. Mondom, jó, hogy nem fröccsölt le minket. Legyünk tovább. Amúgy ez ilyen pihenős hajó. Sőtben be lehet ilyen elfáradtál. Aztán körbe-körbe visz. Le lehet nézni a legókat. Were you only screaming because the other kids were screaming, or were you screaming because you liked it? Which one? Yes, the other kid. Végeztünk a Legolandbe, képzeld el. A Davis közben elaludt, megálltunk venni egy ilyen perecet, Lucas akart egy ilyen perecet, és mikor kiszálltunk az autóból és elkezdtünk befelé sétálni, Davis elaludt rajta, ugye rajtam volt, felvettem, és elaludt. A Davis nem kapott perecet, jelenleg tartunk visszafelé. Nem a hotelba megyünk, ugyanis valószínűleg elmegyünk, megvacsorázunk, a Davis ilyen csirkés nuggetet fog megint enni, ugyanis az az egy dolog, amit úgy megeszik. Semmit nem nagyon ízlett neki ma a Legoland, de evett hotdogot, de a hotdog itt olyan volt, hogy vastag volt, jóval vastagabb, mint a Disneybe, meg mint mi nálunk, és nem ízlett neki, de azért közben evett banánt, meg ilyen össze-vissza mindenféle dolgot, de rendes ételt, ugye nem? Úgyhogy most elmegyünk és eszik nuggetet, amúgy tetszett neki, rettentően tetszett neki, felült erre, ami így felmegy, meg lemegy erre, ami ugye leesik, ami nem tudom, minek hívják. Az a felmegy az ülés, meg leesik az ülés, meg felmegy az ülés, rettentően tetszett neki, vagy ment rajta 20-szor egymás után, de le is filmeztem egyszer, meg kétszer, aztán utána nem filmeztem ott a rendőr, nem áll, miért? Nem állít engem, mert nem megyünk gyorsan, de amikor már 20-szorra ment, mondtam most már azért, menjünk máshova is, ami rettentően tetszett neki. Lucas alszik, Lucas alszol, majdnem alszik,
mondta Lukasz, most nem beszélünk, de azt mondta Lukasz, hogy is tetszett. Na mindegy, az idő képzeld el, kisötétedett, kivilágosodott, kisütött a nap, aztán rá egy ilyen fél órára, egy órára újra be. Így beszürkült az ég volt, de előttünk úgy néz ki, mintha kezdene kitisztulni. Tehát Los Angelesben, mintha tiszta lenne megint az idő, csak itt lent San Diegóban volt ilyen felhős. Vacsorázz itt a McDonald's-ba, reméltünk ilyen happy mondtad, de én visznek kicsit fáradt a fejem, hogy szépen kivilágosodott, kisütött a nap, képzeld el, ahogy mondtam. Yes, látod, milyen asztalnál ültünk le itt a McDonald's-ba? Ilyen rajzolós asztalnál. Lehet rajzolni, ilyen touch-os az asztalunk a gyerekeknek, de az étel még nincs itt. Úgyhogy várnunk kell egy kicsit, addig Davis valamit itt írka, firkál. Mi az? Egy kerekecske? Kerekecske gombocska? Van még amúgy másféle játék is rajta. Kuki? De azért eszünk? Oké. Mit kell odafordítani? Valamit össze kell rakni ilyen puzzle-os valami. Azt mondja, hogy jön a kajánkot, láttam a háttérben, hogy ilyen ott kapolják. Lucas, teszel valamit vagy nem? Hogy elég volt a pere? Én kell megy meg falu, de... Oké, majd jégkrémet utána. Greg? Oda nézzél, valakit lehet, hogy lelőttek, ott a tűzoltóság, meg nagyon sok ember. Nem tudom, hogy lehetett látni a kamerán vagy nem, de idehozott minket a GPS, nem én tehetek róla. Eljöttünk ide bevásárlóba. Ez az Amerika. Ez az Amerika. Ez van minden nap. Minden ja, nap. Minden nap, mert itt laksz te is, és te nagyon tudod, hogy mi van minden nap. Oda nézd, de szép autó. Na minden, itt valahol parkírozunk, mondjuk ez itt, ez mellett. Hoppá, és bemegyünk. Amúgy ez nem rossz környék, tehát nem hiszem, hogy valakit lelőttek, nem tudom, hogy miért. Tűzoltók voltak ott, amúgy 1-2-3, meg egy mentőautó, meg azt hiszem. Más nem nagyon láttam. Senki nem menekült, ugye nem hiszem, hogy lövöldöztek. Minden, menjünk. Visszaérkeztünk el, csak megálltunk a boltba ugye hazafelé. Vásároltuk reggelit, hogy a Davis valamit tudjon enni. Mit mondasz, Nyuszi? Azt nem nyitjuk ki a tányérat. Na várjál, segítek, tudom. Mert mégis akarsz enni, reggelit akar enni. Vacsorára, már vacsorázott, de találtunk neki ilyen... minek mondják ezt? Ami belerakod a tányératba reggelire, ugye? És nem tudom, hogy mondják magyarul, és raksz rá tejet. Ezt a cereal-t, hogy mondják? Ilyen rice bubble-nak mondják angolul, legalábbis amit szeret a Davis. Ugye belerakod ebbe, és raksz rá tejet, és megeszed. Nem rice bubbles, azt mondja a feleségem, hanem ilyen. Látod, van benne marshmallow is, de ott van ilyen Cheerios. Na mindegy. Nem, jó, már adom. Na, tessék. Úgyhogy, most eszek egy ilyet, meg fog reggelizni, amúgy holnap nem más fogunk csinálni, csak arrébb állok, hogy mindenki itt beszél nekem, meg össze-vissza. Holnap nem más fogunk csinálni, itt holnap el fogunk innét menni. Be fogunk menni a másik hotelba, hogy nagyon rossz a fény, mégis ide össze meg. Be fogunk menni a másik hotelba, ugye innét ki fogunk jelentkezni, és holnap mit csinálunk? Összepakolunk reggel, lehet, hogy kicsit később kellünk, nem kell olyan korán, ugye ma reggel is korán keltünk. Elmegyünk valószínűleg ide a közeli, mi van itt, ilyen boltok, ugyanis a Lucas akart venni, nem is tudom mit akart venni, valamit akart venni, meg a feleségem, meg lehet, hogy én is akarok venni ilyen cipőt, és hogyha kettőt veszel, akkor egyet ingyen kapsz, hogy van ilyesmi akcióval, és látom egy cipőt, oda megyünk, délután bejelentkezünk a szállodába, aztán, amint bejelentkeztünk a szállodába délután, vagy lesz még előtte, majd meglátjuk. Elmegyünk, és nem más csinálunk, mint ünnepelünk, vagyis holnap lesz a születésnapom. Mindezt ezt a videót látjátok, addigra már rég volt születésnapom, csak most jelenleg most lesz születésnapom, és nem más fogjuk
nem máshol fogjuk ünnepelni, mint a Burger Kingben, ott azon a részen, ahol felvették az egyik kedvenc filmemet, a nem más, mint a Vissza a jövőbét, a legeslegelső részét, egy helyszínen, ugye ott a Burger King előtt, mikor a Márti ráugrik a gördeszkára, és így kigurul és elgurul a Burger King előtt, tehát ott azt a részt ott Burbankbe vették fel. Ja, hamburger! És ott eszünk egy hamburgert. Oda mindig meg szoktunk állni, ugye, amikor itt járunk az öcsémmel is, meg mindig megállt, hogy mindig be kell legalább egyszer vagy kétszer ugye bevegyünk. És na minden, én szeretek oda járni. Nem azért, hogy nagyon jó az a hely, ugye az a Burger King, meg ugyanolyan, mint a másik. Biztos, hogy van még jobb is, de helyszín miatt én szeretek oda menni, és a születésnapomat mondom, ott fogjuk megünnepelni, eszünk egy hamburgert. Aztán utána, nem tudom, hova megyünk. Körbenézzünk ott a környéken, ott van ilyen több ilyen bevásárló, kisebb, nagyobb, érdekes, nem érdekes, mindenféle fajta. Tehát holnap inkább egy ilyen lazább nap lesz, holnap nem kell futni sehova. És ma meglátjuk. Ugye a Davis-et rendtően élveztem. A Legolandet, ahogy mondta, azt mondta, hogy neki ez jobban tetszett, mint a Disneyland. Ugye mind a kettő szép, de mind a kettő ugye másabb. És mondjuk a Legoland az annyival másabb, hogy nincs annyira sok minden bent, tehát nem olyan rettentő nagy, mondjuk, mint a Disneyland, ugye. Vagy a Universal Studio, abban majd menjünk jövő héten, valószínűleg hétfőn. De nagyon sok Lego volt az biztos, nagyon sok Legót meg lehetett fogni, dugosgatni, mindenféle fajta dolgot, hogy azért rettentően tetszettek. Na ide, befejezem ezt a mai videót én most itt. Mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, attól függ, hogy mikor néztek, ott szoktam mondani. Sziasztok!